A 6-3-as foci meccsről először a Dénes Reimtől hallottam. Az egyik családi ebédnél meséltek róla, pont aznap ismerkedtek meg. A dédnagypapám és a barátai gyakran jártak a saroksörözőbe, ez egy ilyen törzshelyük volt, a meccs napján is ellátogattak ide. Mikor beléptek a kocsmába, megpillantották a pultos lányt, a dédnagypapámat egyből magával rohadta a szép kék szeme. A meccs végén, amikor 6-3-ra győzött a magyar válogatott, az egész kocsma örömújongásban tört ki, dédnagypapám is, aki viszont véletlen leöntötte dédnagymamámat. Dédnagymamám azt válaszolta neki, hogy akkor kénytelen most őt hazáig elkísérni. Dédnagypapám pedig el is kísérte őt egészen 60 éven át. A Magenta Craft pályázat megadta nekem az emlékeket, ugyanis sikerült felidéznem a néhai dédnagypapám emlékeit, amiket ő mesélt, és a családi ebédeket.